Do you have the time to listen to me? Gábor az egyik hősünk. Adri. Adri a lelkes szurkolónk. Ciao. Én is szurkolok, pártya. Nem, te már túl is vagy ezen a történeten, és akkor most lettél szurkoló. Mit csinálunk itt, és most áruld el nekem? Ugrunk, ha jól tudom, 4300 méterről. Onnan fentről. A Balatont szeretném megnézni felülről. Meg fogod tudni nézni, ott van a helyén, semmi nem változott. De mi az alkalom, hogy jöttetek ide? Apukámnak volt 70. Hát szülinapja, neked néhány gratulálok, nappal ezelőtt. boldog születésnapot kívánok. A gyerekek meg elkísértek, hogy akkor ők is kipróbálják. Feladatuk van nekik is. Jó, figyelj ide, mi legyen vele? Hogy viselkedik otthon? Ajándék vagy büntetés legyen neki az ugrás? Most büntetés. Mehetnek neki a szatok keményen akkor a Mehet, levegőbe? mehet. Figyelj, minden úgy lesz, ahogy szeretnéd, megbeszéltük. Szeretjük. Legfontosabb dolgod mi lehet az ugrás során? Körbenézni és élvezni. Igen, de a legfontosabb az, hogy ügyesen hozzááll a hátadon, aztán majd nagyon vigyázzál, Így természetesen van, rám, jó? Te meg Duzsi, mit szeretnél karácsonyra arra kapni, mert a gépajtóból bármit meg tudok vele még ígértetni. Jó, erre visszatérünk. Na, kívánok egy kellemes ugrást, aztán itt sem vagyunk, szávasztok! Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Grasping to control, so I better hold on. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. La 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 la. Don't need a lover, you need an animal. Somebody to take you home tonight. Blue jeans and leather, never looked that hot before. Did you mind if I just stay goodbye? Cocaine is on the table. Don't care, we're rivals. I know what you want, I know what you need. Do you understand how I'm about to make you feel? I'm about to make you feel. Don't tell your mother, she doesn't wanna know about the things we're gonna do tonight. Blue jeans and ladder, even better on the floor. Light it up and let me lose your mind. Cocaine is on the table. Don't care, we're rivals. I know what you want, I know what you need. Do you understand how I'm about to make you feel? I'm about to make you feel. I'm about to make you feel. I know what you want, I know what you need. I know what you want, I know what you need. Gáborom, hát miért az örnő? De miért volt az órás alól? Hát ez van. Minden rendben volt? Hát mind, tehát nem volt rendben, mert rövid volt, kurva jó. Jó volt tudod, hogy keveset adnak. A gyerekek egy-egy most ejtőernyőzünk, reklamkálunk és Jézus anyám. I've all seen the man at the liquor store begging for your change. The hair on his face is dirty, dreadlocked in for the main. He asked the man for what he could spare with shame in his eyes. Get a job, you fucking
job's all he replied. God forbid you ever had to walk a mile in his shoes. Then you really might know what it's like to sing the blues. Yeah, then you really might know what it's like. Yeah, then you really might know what it's like. Yeah, then you really might know what it's like. Yeah, then you really might know what it's like. Mary got pregnant from a kid named Thomas, said he was in love. Said, don't worry about a thing, baby, darling, the man you've been dreaming of. But 3 months later, he said he won't date or return her call. And she swear, goddamn, if you find that man cutting off his balls. And then she heads for the clinic and she gets some static walking through the door. They call her a killer and they call her a sinner and they call her a whore. God forbid you ever had to walk a mile in her shoes. 'Cause then you really might know what it's like to have to Meg is érkeztünk. Na, kamerában nyilatkoz, milyen egy ilyen? Hát ez valami extrémületlen, hihetetlen komoly. Haver Pacsi ide, gratulálok, megcsináltad, ejtőernyős lettél. Hát köszönjük, hogy lehoztál által, és hogy megmentetted az Hát életemet. nincs mint, nagyon jó pilóta vagyok, meg kell, hogy hagyni. Nagyon jó. De szar! Gyerekek, ilyen lenne egy laza vasárnap. Hát ez nagyon komoly. Hát akkor Gábor és a Tandem Team, szevasztok! Embertelen jó. And then Sandman ran, I heard